Szavaztok gyerekek. Már kezdődött a kör. Amúgy. Pisti már meg is halt. És melyiket lője? Nem hal meg! Geci, nagyon szar vagyok, bazd meg. De faszok emberek ellen miért nem tudok lőni pisztollyal, geci? Botok ellen meg bemegyek, az vége mindennek. This is real life. Sétáljon ki valamelyik passzokból. Nézd meg, erre egyből húz. Szomkutya is mindenki még szétlem az agyát. Move it, son. Nézd meg, bazd meg, hogy ugat a kutya. Hát nem hiszem el. Mi a geci van itt, he? Ja? Hát Istenem. Luka Modric. Nem tudom honnan tudta, hogy itt vagyok. De mindegy amúgy. 23. De legalább most van pénzem. Na, akkor én meg rávettem az M4-et, köszönöm szépen. Ez vissza is vette a végét. Ott van. Sok sikert. Már benn van, vagy mi a geci? Hát benn van valahogy. Szép volt. Bomb has been defused. Hát az szép. Így volt a chain. Annak ennyi volt. Megy ez a buzi videó. Látszik is valami? Látszik. Na az jó. Nézd meg, nem hal meg. De én tényleg megölöm magam, de milyen 45-in 2? Geci, nem lehet lőni egy faszom fegyverrel se. Mi érdekel, bazd meg, nem érdekel. Befutok.
Hoppá, tiszta nyál lett a monitor. 77 én 3. De egyszer se adná be a fejét. Mi azért nem tudom megölni, mert nem adja be a fejét soha. Istenek meg lett itt komoly izé. És minden. Ezért nem gyenge a vakár. De én nem találtam egyszer se, hát ez is bazd meg, komolyan mondom. Nagyon nem adja ez a játék, gyerekek, mindjárt letörlöm. Le fogom tudni. Amikor meg darab skinem nem volt, akkor meg szana szétadta a játék. Hát ez hogy van, gyerekek? Nem szabad skint venni ebbe a szarba. Az az alapszabály. Ablak. De megint bazd meg fejbe lőnek. Hát én komolyan mondom, leszopom magam. Az első körben nem tudok lőni sohasem. Főleg. Hát mondjuk CT-ben meg T-be se, úgyhogy. Azt ez még nem csal. De gecit nem csal. És még ezután nem menjen el a maradék életkedve az ember. De megint ellő egyből. Bazd meg! Kurva anyját, hogy az volt a kezébe. Mit vegyek? Hát de ez ilyenkor hova lesz? Ilyen idióták. Ablak egyik.
Ott van az AK, nem kell. Eljött az idő, gyerekek. Eljött a rushnak az ideje. Bazd meg, bejött elém, azt túrtam tovább. Mehet a rush középre. Egy HP clutch. Hát geci amúgy. Hetvenkettő. 72. Gyerekek, valami jó cheatet küldjetek már. Komment szekció. Egy scout, de ahogy meglát, egyből elő. Jó, de tudja bazd meg, hogy hova kell nézni. Hát ez itt. Six-ca. Ez vicc. Most ezért veszem rá a scoutot, azt kimegyek, az... Meghalok. Ennyi lesz. Kapott egyet. Fent. De kint se vagyok, bazd meg, a gyerek az ott se volt, konkrétan. Másik az... nem is semmi. Ja, itt voltam, csak valamiért be volt bagolva a Messenger. A Hát, mikrofon tudom. is működött. Ja, nem tudom, mi volt az USP-ddel amúgy, gec. Azt nem tudom, de láttam, olyan rozsdás geci volt. Ja. Este jutott eszembe, megtaláltam a screenshotot a Ja, gépen. hát rögtem rajta. Este vettem észre a screenshotot, megtalálhatom a gépen este. Geci random, mert megnéztem, hogy mik vannak. Amúgy vent. Egyik. Valószínűleg is. Nyomatom én keményen, nem tudják mi van itt. Fuhuhu. Jaj. Szép. 269 MVP-n van. Azt a kéne. Nekem is kéne már egy kés, de én tudod milyen kést akarok venni majd? Na? Gut Knife Lore. Field-tesztünk. Ja, az mondjuk fasza. Csak se drága, azt hiszem pont 60 euró. 30k. Jó. Money. 30k Money. Az nem sok. Hát annyira nem amúgy. Legkomolyabb 5-7. Legkomolyabb meghalások lesznek most. Vagy nem. Végre, geci, nem csalnak. Amúgy. Végre nem csalnak. Mit? Nagyon gondolkozok azon a Prime-on. Áj, de most, geci, most vennéd meg, azt kibasznak, akkor mennyit buktál? Igen, Inventory. igen, épp ezért félek amúgy. Meg nem magamnak, neked is. Csak az, hogy mi, hogyha kibasznak, azt mondom. Hát igen. Itt van mind a kettő. Hát lehet jobb lenne amúgy. Micsoda? Nem venném meg. Nem. Hanem a... Jaj. De akkor, Azt a kurva. de hallod, az emberek mit csinál? Csak fejet ők neked. Ja. Tessék. Ugye elfogadom. Most egyszer.
Hát amúgy jó lenne, mert legalább lenne értelme játszani, de félek, hogy... Igen, de az a baj, most pont 7 napos trédben van rajta. Szóval most valószínűleg bukott 200 euró. Hát nem tudom, meg lehet próbálni, de... Legalább utána tudjuk, hogy akkor biztos nem veszünk soha. Hát már így is tudom. Ez mégis gondolkozol rajta. Jaj. Kicség. Valószínűleg az, hogy megveszem egy másik fiókra, és nem feltöltök eurót, hanem veszek gift cardot. Hogy a izém tudod De gift card az mennyivel többe kerül? nem sokkal 1 euró, egy-kettő drágább egy gift card. Akkor lehet úgy kéne. Megéri, de várj, megéri, mert akkor bankkártyaadatok nincsenek rajta a fiókon. Szóval nem tudják hova kötni. Hát, jó. De de a izénket akkor is tudják. IPC meg Tim ilyenek. Igen. Hát ja. Hát megpróbálni meg lehet. Vagy azt mondod, hogy úgy kéne, hogy még játszunk rajta egy kicsit, azt utána? Aha. Mármint, hogy még egy ideig játszunk rajta. Nem megvárom, még lejár a trade-ben, és átveszem egy új fiók. Mármint a skineket, vagy mi? Ja, minden. Szóval Prime-ot. Játszok le egy pár hónapig. Persze veszek alap szar skineket. És visszatrédelem a skineket. De persze. Látod, honnan lőtt ki engem? Igen. Na nézzük a VPL-en mit tud kezdeni. Pont nullára. Hagyd, hogy ellője magát csaton, az hátra kibírom lőni VPL. Jó. Hogyha ott van. De szerintem ez csak valami rage volt. Ott van izé double door. Hát most volt. De persze. Engem is ugyanígy lőtt le. Azok berage hackelnek, mert túl jók vagyunk. Vajon. Végre egy olyan game, amiben fregelek, geci. De most mit, amúgy egyet kapott. De most mit izélek itt, geci, no trappolgatok amúgy? Hát, és én vagyok a nyomorék, vagy rajta volt a kereszt. Hát a játék a nyomorék szerintem. Na, úgy csókör lehet nullára venni magam. Ez a game, ez már úgyis mindegy. Most szerintem most megy vajon ez a szar OBS, vagy nem? Szóval gondolkodok. Hát de elindítottam, úgy emlékszem. Gyertek már, kell legyen valami, he. Faszom kutyák is már, tényleg. Ablak, csak hülye a gyerek, azt nem bír előni. Na, harmadjára píkeltem, sikerült. Nem tudom honnan volt infója. Nyitva volt? Hát kurvára nem, de nem tudom, hogy
Honnan volt? Hallottam, hogy kijön. Én sem, nem tudom, hogy volt infója róla. De várja, mert tényleg róla nem is lehetett volna infója. Hát Fókuszban igen. voltam. Hát igen. Na jó, ez a kés. Ennyi boldogságom van a játékkal kapcsolatban. Hát és ennyi is volt a játékkal való kapcsolatom. Hát geci, beelégsekkel. Emberünk nem visszelt lövés. De hát fejbe tudtam lőni, geci. Miért nem a csaló volt az hát? Nem. De már visszamentem az izére. Nem. Azt nagyon szétbasztam. Bazzuk, semmit nem láttam belőle. Rávegyem a scoutot szerinted, vagy ne? Vegyed. Vegyed. Pont nulla már megint. Dobnak ide egy heget. Gondolom. Nem. Előttem aki ott van veled szembe. Scout-tal. Hát mindegy. Hát csak baszhattam. Másikat nem tudom honnan lőttem. Messze nem basszik. Nem úgy olyan is. Ó, geci, mit vegyek? Ez basszik. Nem. Aj. Aha! Mind a ketten, geci, engem figyeltek. Fent vannak ott izébe. Á, geci. Belőttem. Három, kettő. Megpattant a fején, geci, gránátod. Tizenhét. Megpattant a fél a gránát? Nem kapott semmit. Hát nem tudom, hogy a faszomba pedig nagyon megpattant. Láttam. Én azt nagyon is elhiszem. Gondolom valahogy pont kézét mögül le. Gondolom úgy rápattant, hogy nem kapott semmit tőle. Hát azért esélyen nincsen geci, a Charles. De... Geci, hallod, előttem csatin keresztül a gyereket. Nem tudom, a sárgát szerintem, mert 99-in 2. Scout-tal. És csak egyszer lőttem el, amikor kint volt. Csicska. Most elindítottam? Micsoda? Ja, most megy, akkor jó. Fú, te ez a buzi kutya tényleg, he. Emlékszel a duálbarettás kutyára? Tudom, mindig az jut eszembe, amikor mondom. Engem utánzol. De tényleg háromszor lőttem az ablakon, és egyszer se lőttek ki az ablakon. Átment a meg kétszer.
késsel az elején, szóval remélem nem fogják azt hinni, hogy csalok. Hát ha látták a késed, akkor gondolom. Ha meg a késsel öltem meg. Aha, itt futkos. Bent. Téged kerestek, le akartak ülni. Nem megy. Kösz. Nem. Megérted. Ugorj már fel! Ez kis sajtó lesz. Ja. Azt nem előveszem pont a kés. 3-at kapott Sotival. Mindjárt meg segíteni maradj, jó? Akkor megtudottam. Az profilkép. Le lett hozva X-emmel. Azt hittem már meghaltam, valami pirosat láttam. Ki lett csapva bele. Ja. Nem, majd beflasheltem. Nem tudom, hol van. Csak nem jött így be. Aha. A Megten az erősebb 200 kilométerre. Tudom, 2-t kap. Én fejbe lőttem 86. Geci. És ízed. Nem baj, rávettem az ebbét akkor is. Igen, talán jó voltam. Kapott egyet, de én is geci egyből fejbe lőtt. Másik az hites. Gyere, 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 gyere. Kösz. Wild Lotus. Ja, majdnem. Ja? Ja, nála volt az M4-en. Hát, itt azért dobtam oda hozzád, hogy elér. De hát az a tiédet dobtad oda. Igen. Ez mi az Isten ilyen piros? Mi a Lotus? Piros a szó. De égne. Milyen faszét nem is láttam még. Velem is volt már olyan. Most mindegy. Rövid testen lőttelek csak. Nekem nem a fejed volt becélozva, eskü. Meg. Én nem eszed már meg. Nagyon tömény vagy. Mind a kettő ablak, geci, és a scoutos lő ki, érted? 2 centire. Végre nem csalnak benne. Amúgy tényleg ezek nem csalnak. De amúgy elég érdekes volt, még mindig egy-két mozdulat azért. Náluk is. Mint például ez is. Ugrás közben. Én másiknak adtam 22-t. M4-en. Még pustod a fehéret, az még keményebb. Patertól kaptam ilyen, nem is tudom, ilyen grímegges csokit. Vannak benne ilyen tojások, azért elég nagy méretűek, és olyan tömény bennük lévő töltelék, mint az állat. Én egy ilyen fehér töltelék is vagy ettem. Az én karamellásod, az is olyan tömény, kiszakadom el. Hol a figyfirigyben van? Nem tudom.
Ja, a hangszórón szól. Micsoda? Hangszórón szól. Hangszóron szól az egész játék, és itt táncol a zenédre. Tudom. Nem kedve, van még benne más is. Nagy a Mikulás csomag. Micsoda? Az csoki. Azt a kurva! Már bocsánat. Hát, ezt megpusztultam. Ez mind más, ez piszkopos, ez nagyon elfinomat. Mind más. A piszkop príme, krímes, ez vaníliás, ez meg mircsa. Na? Azt mondtam, meg kell. Rush. Mehet. Legalább ezt. Mehet. Ez milyen, azt sem tudom, ez milyen ízű. Crispy caramel milk. Fussunk be a gecibe mind a ketten. Én ablakon befutok. Ja. Másik itt van a lépcső. Feles. De szerencsére az nem bírt ilyen gyorsan szúrni. Jó, az már indult a köröm közül, ízét nézem. Milyen gránátot megyek. Ez a faszom, meg már benn van. Ajaj. Jó. Ne, 4 HP. Nem figyeltem, csak lőttem. Nem, majd nem haltam meg. Ja, pont átszaladtál, ahol már nem ment át. Mert darálom faszkrinyest az arcodba. Vagy pofádba. Egy ilyen csicskák. Hát dögöljél már meg. A faszom, júj! Végre nem csaltak. Dik. Aha, ez már lehet csal amúgy. Menj short, én meg long rush. Micsoda? Short, én meg long, mint sébe. Régen. Jó. Mindig így csinál. Bekapta a nyakfasz. Ott van. Elment valószínűleg a part. Nem néztem ki a kezedből. MP7 Motherboard. Ez kár. Bocs. Nem baj. Ez nem. Szíje vannak csapkodva. Most mi vagy, most nem csalnak? Nem tudom. Nem tudom, de csak örülök neki. Én is. Én csak annak nem örülök, hogy ezután valószínűleg csalók. Aha, mind a kettő long. Egy HP. Kicsit nagyon. Hallod?
Jó, de hagyjuk már 34-in 2. Geci, hallod, MP-t te véglőttem őket, az 34-in 2-ket lőttem. 54-en 1. Hú, de szar ez az MP7, geci. Nagyon durván. Ebben sincs sapka. Az MP5 SD van. Nekem is az volt, csak az MP7 valami nekem jobb. Előle? Ne? Tudom. Amely már előre szólok, hogy még nem látod a háttér szintén. Oszt a kurva, mi van ezzel a fegyverrel, geci? Még szét van magad? A fegyverjegy? Hát, ja. De nagyon durván. Jaj, Ezt meg se nem csinál. engem is. Téged is. Ja, ezért laggolok én így, mert oda lett ez a szardóba. Nem én is valamit. Na hagyja, ez az lesz. Short. Ajaj. Azt kezdtem 80 HP-ban, nem 30. Uff, ez az M4, geci, mi? De nálad meg normálisan néz ki, kezedbe. Nekem is normálisan néz. Ú, de... Le. Bennem az illem. Hú, de... Laggos ez a szar. Ú, de nem jó videózni Infernón. Még az alapjáték is laggol, nem hogy még izé. Fogadjunk long. Az lesz. De már nem. Zöld. És. És. Short. Shorton kipíkelt egy pillanatra. Az hogy volt smoke keresztül? Szapad volt. Nem. Short mondtam. Lettük. Lettem. Nem. Ja, kifolyik a szemem. Virágom zöldet. Milyen fura, hogy amióta nem csalunk, nyerünk. Vagy nem csalunk már, amióta nem csalnak, nyerünk. Szerencséd van. Amióta nem csak. Hát igen. Már lassan egy éve. Ja? Nem, hát van az egy éve. Héttel. Én. Ő. Másfél. Egy. És attól fog a skin changer minek számít. És család. Én már erősen adom. Én van. Hát ezt elbasztam, nagyon kevés FPS-em volt, geci. Jaszt. Ja, ezt pontot volt mellette. Tényleg a véram miatt lehetik probléma. Jövök apa. Az itt mind a kettő ló. De csikány. Szaladjunk csak leszállj. Adjuk vissza itt az előtt. Hát dögölj már meg! Hát mi a geci ez?
Mit? Én is ezt mondom, hogy dögölj már, olyan szétlőttem én is, tiszta vér, bazzeg mindenhol a gyerek. Nálam nem, geci. Ám tiszta vér a testem. Te mennyit adtál bele? 43-3. 27-3. Imádom ezeket a Menjünk csak egy damage-eket. longrás. A damage-eket, de imádom. Hát akkor nem megyünk egy longrásra. Vajnátok. Itt áll a gyerek. Kirívjál lépcső. Hát dögölj már meg. Tessék itt egy AK inkább. Kösz. Jó, de most... Nem akartam megint megölni. Én látom, hogy veszek vannak. Megölöm még egyszer. Ez van csak megszokás. Na, szólj meg. Másik. Még laggolva is. Hát ott lehoztad az AK-mmal, még jó, hogy oda. Még jó, hogy megöltelek. Ez long. Na, Másik is. nem. Szavaztuk, gyerekek.